az ördög három aranyhajszála. Hajdanában egy szegény asszonynak fiacskája született. Megjósolták róla, hogy amint felserdül, elveszi a király leányát feleségül. Komisz ember volt a király. Szerfölött bosszantotta a jóslat. Elment áruhában a szülőkhöz, és barátságosan így szólt hozzájuk. Jó emberek, ti igen szegények vagytok. Örülhettek, ha magatok megéltek. Adjátok nekem a fiatokat, én gondját viselem. Azok egy ideig tétováztak, de az idegen nagy pénzt ígért a gyerekért. Aztán meg azt gondolták, szerencse gyerek, biztosan ez is a javára válik. Így hát végül beleegyeztek a dologba, és odaadták a királynak a csecsemőt. A király egy ládikába tette a kisdedet, és ellovagolt vele. Addig vitte, míg egy nagy folyóhoz nem ért. Megállt a parton, és belevetette a ládikát a vízbe. No, gondolta magában, megszabadítottam a lányomat egy hivatlan kérőtől. A ládika azonban nem merült el, hanem a víz színén maradt. Úgy sodorta az ár, hogy fennakadt egy malomnak a gátján. Éppen ott bámészkodott egy molnár legény, gyorsan kihalászta egy kampós bottal. Hát, amint a fedelet felnyitja, mit lát? Egy eleven, takaros kis csecsemő fekszik benne, egy formás fiúcska. A legény szaladt vele egyenest a molnárékhoz. Nézze csak, mester uram, mit haláztam a folyóban! A molnáréknak nem volt gyerekük. Megörültek a csöpségnek. Gondjukba vették, nevelték. A saját édes fiúkkal sem bánhattak volna nagyobb szeretettel. Telt múlt az idő. A csecsemő szemrevaló legénykévé serdült. Az idő tájt a király megint az országot látogatta. Egyszer szabad ég alatt érte a zivatar, s ő éppen abba a malomba menekült az eső elől. A tornácon ülve várta, hogy elálljon a zápor, és megpillantotta a legénykét. A király megütődött, amikor a molnár elmesélte, hogy került hozzájuk a gyerek, mert rögtön tudta, hogy ez a fiú nem lehet más, mint a szerencse gyerek, akit ő el akart pusztítani. No, a víz kivethetett, de azért mégsem szabadulsz meg a sorsodtól, gondolta magában. Nekiült, és egy levelet írt a feleségének. Csak ennyi állt a levélben. Tüstént fogasd el, ölesd meg, és temettesd el, híre pora se legyen, mire hazaérek. Aztán megkérte a molnárt, hogy a fiút elküldhesse egy fontos levéllel. A legényke elindult a levéllel, de az út sötét erdőn vitt keresztül, és eltévedt. Bolyongott egy ideig a fák között, aztán rábukkant egy kis házra. Amint benyitott, egy öreg asszony emelte fel fejét a tűzhelynél. Megijedt, amikor a fiút meglátta. Hát téged mi szél hozott ide? Kérdezte. A malomból jövök, felelte a fiú, és a királynéhoz igyekszem, levelet viszek neki. Jaj, édes fiam, mondta az öreg, rossz helyre kerültél, rablók tanyája ez, ha megjönnek, megölnek. Tőlem jöhet, aki akar, felelte a fiú, én ugyan nem félek. Azzal végigvetette magát a patkán, és elaludt. Csak hamar megjöttek a rablók, dühösen kérdezték, miféle gyerek hever ott. Szegény, ártatlan fiú, mondta az öreg. Eltévedt az erdőben, megszántam, befogadtam. Levelet visz a királynőnek. A haramiák felnyitották a levelet, és amint elolvasták benne a parancsot, hogy a fiút meg kell ölni, marcon a szívük megesett rajta. A banda vezér széttépte a levelet, és másikat írt helyette. Abban az állt, hogy a fiúhoz azonnal hozzá kell adni a király lányát. Reggelig békén hagyták, hadd aludja ki magát a patkán. Mikor pitymalatkor fölébredt, kezébe nyomták a levelet, és útjára bocsátották. A királyné, ahogy megkapta és elolvasta a levelet, mindent aszerintett, amint benne volt írva. Fényes lakodalmat csapott, hozzáadta a királylányt a szerencse gyerekhez. A fiú szép is volt, kedves is volt, így hát az ifjú pár boldogan és vidáman élt. Nem sokkal ezután hazatért a király a palotájába. Látta, betelt a jóslat, amit tett ellene.
A szerencse gyerek mégiscsak feleségül vette a lányát. Dúlt-fúlt mérgében, haragosan felelősségre vonta a feleségét. Hát ez hogyan történt? Hiszen én egészen mást hagytam meg a levelemben. Erre a királyné odaadta neki a levelet, olvass el a tulajdon szemével. A király rögtön látta, hogy elcserélték a levelét. Rátámadta szerencse gyerekre. Mit műveltél te az én levelemmel? Én ugyan semmit a világon. Felelte a fiú tiszta lelkiismerettel. Meg lehet, hogy a haramiák űztek valami tréfát velem, míg a tanyájukon aludtam. És elmondta a királynak, hol hált az éjjel, amikor eltévedt a levelével. A király sehogyan sem tudott beletörődni, hogy így fordult a dolog. Azt mondta a fiúnak, aki az én leányomnak az ura akar lenni, annak el kell hozni nekem a pokolból az ördög 3 aranyhajszálát. Megértetted? Mert hát azt remélte a király, ezzel örökre megszabadult tőle. De a szerencse gyerek egy csöppet sem ijedt meg, hanem elköszönt, és útnak indult. Ment szaporán, és egy idő múlva egy nagy városhoz érkezett. A kapuban az őr kikérdezte, mit tud, miféle mesterséghez ért. Értek én mindenhez, felelte a szerencse gyerek. No, akkor segíthetsz rajtunk, mondta az őr. Van a városnak egy kutya. Hajdan bor folyt belőle. Ma meg még csak víz sem. Megmondhatnád, miért apadt ki? Majd megtudjátok, felelte a legény. Csak várjatok, míg visszajövök. Azzal ment tovább. Hamarosan egy másik városhoz ért. Ott a kapuőr megint csak faggatni kezdte. Mit tud, mihez ért? Értek én mindenhez, felelte. No, akkor segíthetsz rajtunk. Van a városnak egy fája, hajdan aranyalma termet rajta. Most meg még csak levelet se hajt. Miért nem? Majd megtudjátok. Csak várjatok, míg visszajövök. És ment tovább. Egy nagy folyó állta az útját, át akart kelni rajta. Kérdi a révész. Mit tud? Mihez ért? Értek én mindenhez. No, akkor mondd meg nekem, miért kell örökké ide-oda eveznem, és miért nem vált fel soha senki? Majd megtudod, csak várja, míg visszajövök. Átkelt a vizen. Hát egy égtelen, kormos lyuk tátongott feléje a túlsó parton. Ott nyílt a pokol bejárata. A legény nem sokat teketóriázott, fogta magát, bement. Az ördög éppen úton volt valahol, nem volt otthon. Csak az öreg anyja. Hát te mit keresel itt, ahol a madár se jár? Kérdezte. Szeretném a 3 aranyhajszálat az ördög fejéről. Felelte a fiú. Különben nem tarthatom meg a feleségemet. Ez nagy dolog, csóválta a fejét a vénasszony. De az se kisebb, amit kérsz. Tudod-e, hogyha az ördög hazajön, és itt talál, nyomban kitekeri a nyakadat? Tudom, tudom. De hát mit tehetek? Felelte a fiú. Az öreg asszony végigmérte. Tetszel nekem, te szép legény. Lássuk, mit tehetek érted. Azzal egyszeriben hangyává változtatta. Bújj be gyorsan a szoknyám ráncába, ott biztonságban vagy. A fiú már szedte volna a hangyalábait, de aztán mégis megszólalt. Volna ám még 3 kérdésem is. Miféle kérdések? Hadd halljam, szólt a vénasszony. Az első, miért apadt el a kút, amelyikből bor folyt, most meg még csak vizet sem ád? A második, miért száradt ki a fa, amelyik aranyalmát termet, most meg még csak levelet se hajt? A harmadik, miért kell a révésznek örökösen ide-oda evezni? Miért nem váltja fel soha senki? Majd maradj veszteg, és jól figyeld meg, mit mond az ördög, amikor 3 aranyhajszálát kitépem. Sötét este volt már. Jött is haza nagy dérrel, durral az ördög, és már messziről azt kiabálta. Nem tiszta a levegő. Emberszagot érzek. Emberszagot érzek. Az öreg anyja meg lehorta. Nem szégyelled magad. Örökösen emberszagot szimatolsz. Inkább ülj le, láss neki a vacsorádnak. Az ördög jót evett, ivott. Aztán, mert fáradt volt, lehajtotta a fejét az öreg anyja ölébe. Vakargass egy kicsit, mondta nyugösen. A vénasszony vakargatni kezdte az álmos pokolfűtő üstökét.
Alig telt el egy kis idő, az ördögöt elnyomta a buzgóság, fújtatott, hortyogott keményen. Akkor az öreg asszony megkereste az első aranyhajszálat, és kirántotta. Hújúj! Rikoltotta az ördög. Mi történt? Rosszat álmodtam, ilyettemben a hajadba kapaszkodtam, mondta az öreg anyja. És ugyan mit álmodtál? Kíváncsiskodott az ördög. Egy kutat, azelőtt bor folyt belőle, most meg még csak vizet se áll. Ugyan miért? Az ördög jót nevetett, még a hasa is rázkodott tőle. Haj, ha azok az ostoba emberek tudnák, egy varangy ül a kútban, egy kő alatt. Ha azt megölnék, a kútból újra bor folynék. No de, aludjunk tovább. A vénasszony megint vakargatni kezdte a sátán üstökét, míg újra el nem szenderült, s horkolni nem kezdett, csak úgy, hogy rezegtek a sziklák. Akkor kirántotta a második aranyhajszálat. Hújúj, mit álmodtál már megint? Ordított az ördög. Azt, hogy egy országban állt egy almafa. Régen aranyalma termett rajta. Most meg még csak levelet se hajt. Ugyan miért? Haj, ha azt tudnák, felelte az ördög. Fagyökerét egy egér rágja. Ha azt megölik, megint aranyalmát terem. De ha az egér tovább rágja, elszárad végképpen. Az ördög újból elaludt, és hortyogni kezdett. Akkor az öregasszony megkereste a harmadik aranyhajszálát, és azt is kitépte. Nosza, fölriadt a sátán. Mit álmodtál már megint? Egy révészt mindig csak azon panaszkodik, hogy örökké ide-oda kell elveznie, nem váltja fel soha senki. Ugyan miért? Ho-ho, a tökfilkó, nevetett az ördög. Ha jön valaki és át akar kelni, nyomja a kezébe a lapátot, és mondja neki, húzd magad, ha akarod. S ezzel aztán le is tette örökre az evezés gondját. Most már, hogy megvolt a három aranyhajszál is, meg a három felelet is, az öreg anyja békén hagyta a vén sátánt, hadd aludjék. Mikor aztán reggel megint elhordta magát a vénasszony, előszedte a hangyát a szoknyája ráncaiból, s visszavarázsolta annak, ami volt. Szerencse gyereknek. Itt a három aranyhajszál, mondta. Hallottad, mit felelt az ördög a három kérdésedre? Igen, hallottam. Jól meg is jegyeztem. Akkor hát, segítettünk a bajodon, mehetsz utadra. A fiú megköszönte az öregasszonynak, hogy ilyen jó volt hozzá a bajban. Aztán hátat fordított a pokolnak, és örült, hogy ilyen jól sikerült neki minden. Csak hamar odaért a folyóhoz. A révész, mihelyt meglátta, kérte tőle a megígért választ. Előbb vigyél át, aztán megmondom, hogyan szabadulhatsz. És amint kiugrott a partra, elő is adta nyomban az ördög tanácsát. Ha jön valaki, és át akar kelni, nyomd a kezébe a lapátot, húzza ő maga, ha akarja. Ment tovább, odaért a terméketlen almafa városához. Az őr itt is kérte a választ. Ő meg, ahogy az ördögtől hallotta. Öljétek meg azt az egeret, mondta, amelyik a tövét rágja, akkor majd megint aranyalmát terem a fátok. Az őr megköszönte a szívességét, és a város hálából két arannyal megrakott szamarat adott neki. Végül odaért a kiapatkút városához. Ott is tudtára adta az őrnek, amit az ördögtől hallott. Egy varangy ül a kútfenekén. Keressétek meg, és öljétek meg. Akkor majd újra bort áldok utatok. Ez az őr is köszönetet mondott neki, és hálából itt is két arannyal megrakott szamárral ajándékozták meg. A szerencse gyerek aztán nem sokára hazaért a feleségéhez. Az asszony tiszta szívből örült a viszontlátásnak, és töviről hegyire elmondatta az urával, hol, merre járt, s milyen szerencsével. A fiú meg odaadta a királynak, amit kívánt. Az ördög három aranyhajszálát. A király, amikor meglátta a négy szamarat, a tenger sok arannyal, egyszerűen jó kedvre derült. Egyszerűen csupa szíves nyájasság lett. Minden feltételt teljesítettél, mondta. Megtarthatod a lányomat, de mondd csak, kedves vőm, hol szerezted ezt a rengeteg aranyat? Nagy kincs ez, egy folyón túlról hoztam. Átkeltem a vizen, annak a túlsó partja homok helyett arannyal van terítve. Én is hozhatnék belőle? Tudakolt a sóváron a király. Amennyit csak akarsz, felelte a fiú. Van ott egy révészt, vitesd át vele magad.
odaállt, megtömheted a zsákodat. A kabzsi király tüstént útra kelt, odaért a folyóhoz, és intett a révésznek, vigye át. Az előcammogot föltessékelte a királyt a kompra, és amikor átértek a túlsó partra, kezébe nyomta az evezőt. Kiugrott, és elszaladt. Attól fogva a királynak kellett ide-oda eveznie a két part között. Ez volt a büntetés a gonoszságáért. Most is ott révészkedik még, mert csak nem bolond valaki kivenni az evezőt a kezéből. Itt a vége. Fuss el véle!